Sort out all the fights, sort out all the lies. Így megy ez nálunk. Baby, yeah. Mosok, főzök, takarítok. And still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. Amint láthatjátok a helynek a dizájnjából, ez egy elég elit étterem, vagyis annak számít itt a szigeten. Lentre száműztek minket, ahol egy lélek sincs, az emelet pedig tele van, és véleményem szerint ennek egyetlen egy oka van, és már is mutatom, hogy mi az. Tehát egy kissé alul öltözött a Zsolti. Na, gyakorlatilag elindultunk a laundryba, beraktuk a gépbe a cuccot, és fogtuk magunkat, gondoltunk egy merészet, és így ilyen munkás pólóba, shortba, beugrottunk a Zanzibárba, a sziget egyik legzsuxibb éttermébe, és hát láttuk, hogy ez ilyen dresszkódos vacsis parti, meg már voltunk is itt korábban, és oda sompolyogtam a bárba pincérhölgyhez, aki kisestébe érkezett, és mondtam neki, hogy szeretnénk kérni egy desszertet, egy Coca-Colát, meg egy vizet. És lent megvárjuk, nem megyünk, nem ülünk be az étterembe. Mondta, hogy oké, ez egy jó döntés részünkről. Úgyhogy most dresszkód ide-oda, mi megkapjuk a Zanzibárba a desszertünket és a kólánkat, meg a vizet. Szóval szeretném megmagyarázni a kétségbeesésemet fönn az árbócon. Álljunk meg, álljunk meg, álljunk meg, nem jó. Beleültem a bocmanszékbe. Ne aggódj, nincs semmi baj a kisodróc, nem fogsz messzire menni. Gombos, nem fogsz messzire, idáig fogsz sodródni maximum. Nézd! Akkor még vagány voltam, és úgy volt, hogy a Zsolt felhúz engem, és én megigazítom a zászlótartó kötelet, ami már össze volt csomósodva, és ezért nem tudtuk lecserélni a zászlónkat, még mindig az antiguás, ugye? Antiguás zászlónk van kint, és úgy volt, hogy én fogom kicserélni, de nagyon féltem, rettenetesen féltem fönn a magasba, és tökre úgy éreztem, hogy teljesen instabil vagyok, pedig hát biztos, hogy nem, de én úgy éreztem, és akkor olyan instrukciókat kaptam, hogy... Följebb húzlak, a kettő közé be kéne jönnöd. Nem! Tedd ide a jobb lábad. Jobb lábod, bal lábod mellé a jobb lábadat. A jobb lábod rakd a bal lábod mellé. Emel fel a bal lábad, engedd el a kötelet. Engedd el azt, Gombos, engedd már el! Hát én amúgy az életemért kapaszkodtam, és akkor a Zsolt betöl egy ilyet, hogy engedjem el a kötelet. Mi van? Úgyhogy nem lett kicserélve a zászló, majd egy másik alkalommal, és meg is jött a desszert. Nagyon okosak voltunk, és nem szedtük ki a dingit a vízből, és raktuk fel a hajónak az orrára. És ma meg egész álló nap szakad az eső, úgyhogy most szakadó esőbe kell mindezt kivitelezni, nem annyira kellemes. Ma indulunk vissza Európába. Este megy a gépünk, és addig mindent rendbe kell rakni itt a hajón, és hát ugye a dingi sem maradhat a vízbe addig. A sztori a következő, szakad az eső, ítéletidő van, és az orosz barátaim mondták reggel, hogy
Hát sírat a Karib, hogy elhagyom a térséget. De hát nem biztos, hogy ez pontosan így van, de jól esett tőlük ez nagyon. Most pedig bringázok át, mert megígértem nekik, hogy még mindenképpen 6 órakor bemegyünk a bárba, és egy búcsúsört iszunk, és mondom nekik, hogy goodbye. Itt is vagyok a hajójuknál. Hello, Russia! Russian guys, how are you? Hi! Все, готов? Сейчас. Бар, бир. Хорошо. Na, itt vagyunk a bárban. Megisszuk az utolsó búcsús erőnket, aztán elrepülök Európába. A srácok meg mennek át az óceánon, és mennek a Kanári-szigetekre. Úgyhogy sok szerencsét kívánok nekik! No, давай! A lelkükre kötöttem, hogyha átérnek, első dolguk az legyen, hogy telefonon hívjanak fel. 10 perc múlva 8 óra, 8-ra hívtuk ide a taxit, mindjárt indulunk ki a reptérre, még bezárjuk a hajót. Itt vannak mögöttem a bőröndök, nem tudom mennyire látszik, semennyire. Van 2 óránk a gépindulásig, és már becsekkoltunk, már mindent megcsináltunk, és nekem 2 órát kell kibírnom vele. Mivel késő van. Jó, amúgy is kicsi ez a reptér, és nincs nyitva semmilyen étkezde, semmilyen opciónk nincsen igazából. Almát eszünk, és várjuk, hogy elteljen ez a 2 óra. Így igaz, minden szó igaz. Minden egyes szót meg tudok erősíteni. És azt találtam ki, hogy mindjárt megeszem az almát, és az alma csutkát szeretném beledobni, előttünk van egy kuka, szeretném ebbe beledobni. A kuka mellett van egy csávó, mondjuk ha lehet, hogy ez rossz néven menné, de szerintem ő is laza, nem? Van most. Hát amíg fejben nem küldöd egy alma csutkával, biztos laza marad. Azt hogy csont nélkül be fogom vágni a kukába. Szinte biztos volt, hogy mellé dobott. Nagyon nehéz volt egyébként mellé dobni. Nem is, tehát így teljesen, szinte így a dobás pillanatában így teljesen el kellett vonatkoztatnom, és másra kellett gondolnom, és be kellett csuknom a szemem. És háttal dobtam, azt azért hozzáteszem. Bal kézzel. Hát ez nem igaz. Kényelmesen fekszel, gomboska? Nem, kicsit nyom a szék. Most landoltunk, illetve már egy negyed órája és 15 perce nem engednek le minket, mert a lépcsőt nem találják, és nem bírunk leszállni. Úgyhogy most van 3 vagy 4 óránk, nem tudom pontosan az átszállásig, addig kajálunk majd valamit, aztán Párizsból irány Bécs, aztán haza. Ez a terv. Ezt nem rakhatnám be. Bombocska most egy olyan felvételt csinált, egy ilyen támadó hódot, amit megmutattam nektek, és élveztem. Itt vagyunk Párizsban, és megyünk, keresünk egy éttermet, mert nagyon éhes vagyok. Ja, azt nem is mondtam az előző bejelentkezésnél, hogy nem kaptunk semmi kaját, pedig ilyen 8-9 órás utakon mindig szoktam kapni. 8 óra 20 percet repültünk. Az, hogy nem adtak kaját, az egy dolog, de gyakorlatilag a pofátlanságnak a legtovábbi az volt, hogy ásványvízért is fizetni kellett. 8 órás repülőúton nem fér bele a 250 000 forintos repülőjegybe per fő fél liter ásványvíz. De ennél a légitársaságnál nem. Én már 4-szer utaztam, így 9 órás. Hát de tudom, és mindig tudom, hogy belefér. Hát szerintem erre szabálynak is kéne lennie. Mert hogy egy Wizzair Budapest, mit tudom én, Atén között arra a másfél órára nem ad semmit. Na de 8 óra 20 perc.
8 óra 20 perc nagyon sok. Úgyhogy megjegyeztem a légitársaságot. Level. Mindenki jegyezze meg. Soha az életébe egy kibaszott jegyet ne vegyen. A stewardess meg annyira kedves volt egyébként. Próbáltam aludni, becsuktam a szemem füles a fülembe. Már épp így az álom határán vagyok. És így a pofámba üvölt, hogy kapcsoljam be az övemet, mert meg fogunk halni. Az utolsó emléke az, hogy így oda jönnek és így meg nagyon finoman felébresz, épp hogy nem csókol homlokon a stewardess. Hát de tényleg. Itt meg így Mr. kapcsolja be! És így anyád, az örülj neki, nem kapott egy könyököst. Így fölriadtam volna, azt leverek neki egyet, nem tudom mit szólt volna. Most bilincsbe sétálnék, úgyhogy nem bírnék szelfizni. Na mindegy, ennyi. Párizsban vagyunk, most csekkolunk be. Aztán kajálunk. Kis hülye, miért nem mosolyog? Nem fog mindig mosolyogni, mikor fáradt vagyunk például.